Indul a legfrissebb omlett! Main FM. Fő a zene. Akik tálalnak, Szedmin Attila, Medve Dávid és Rasta Ádám. Nagyon sok szeretettel köszöntünk mindenkit. Ez itt a Main FM-ben az omlett. Itt van velünk szokás szerint Medve Dávid, Rasta Ádám és Szuszókám. És valamint jó magad, Attila. Hát akkor köszönöm, akkor nekem is az ováció. Pontosan, meg is várjuk. Üdvözlünk mindenkit! Sziasztok! És mindenek előtt most még jegyezzük meg, hogy kellemes húsvétot. Igen, mindenkinek kellemes ünnepeket szeretnénk kívánni. Bizonyos, Csajoknak sok locsolót. Hát Így is, úgy bármilyen is. szempontból. bizonyos emberek adjanak tojást, mások tartsák meg. Na mi helyzet, srácok, hogy vagytok? Fantasztikus, a 3 napja ilyen nagyon tuti kis front van mindenfelé, szétrobban a fejem. Na is, mondd nekem is. De attól eltérően nagyon jól, én már szétlocsolkodtam magam már előre is. Akikkel nem fogok találkozni, valakit egy vödör vízzel, valakit csak úgy nem volt semmi a közelben, jó kis cowboy-szerűen. Aztán... Aztán el voltam igazából, ajándékhoz nem volt sok, inkább csak ilyen szokás, soknak véget. Hát húsvétkor nem is annyira szokás, nem? Hát Hát a így kaja a lényeg kiskorban, szerintem, nem? kiskorban esetleg úgy kertbe elrejtve valami kis motoros pókember, vagy Mindig pénzt ilyesmi. kaptam. Hát jó, hát aki tudott, az ment és Meg locsolkodott. aki megteheti, Így érted, van, hogy pénzt kapott. Hát, De hogy hülyeségre költötted biztos. Hogy a francban-e? Videójátékokra. Mondom én, hogy hülyeségre költötted. És te, Ádám? Hát én most 2 napon keresztül hát próbáltam bulizni, azt mondom, de nem igazán jött össze, mert hát az egyik az nagyon nagy egy ilyen égés egy buli volt, pedig nagyon nagynak volt beharangozva, aztán semmi nem lett belőle. A másik meg jónak indul, csak aztán hát most már azt mondom, hogy egy olyan ember, aki így csíptem, most már nem csipek tegnap óta, úgyhogy azt elkívánom ide-oda, de mindegy. Ezt leszámítva amúgy jól vagyok, minden rendben, már betegség is elmúlt, hál' Istennek. Hát most ezt nem halljuk annyira. Kicsit köszönjük. Nem akarom, nézzük, így nem sikerül. Hát mit csináljak már, hallok. Emeld el a mikrofont és köszönjük meg a torkod. Várjatok akkor. Csili. Na, úgyhogy eddig Szuszó veled? Minden oké? Hát fogjuk rá, fáradékony vagyok igazából, tehát ez az idő ez nem nagyon van rám jó hatása. Fölkeltem majd 11 körül. És így ennyi, azóta így vagyok így a semmibe tulajdonképpen. Na most már egész Ez jó. olyan vicces. Megjött a hangod. Ja, csak úgy vagyok a semmibe. Nincsen... Ati, nálad mi a helyzet? Hát gyerekek, minden oké, minden rendben van, ez amit Dávid mondott, ez a front, ez a egyik nap már majdnem nem 20 fok, meg verőfényes napsütés, másik nap meg úgy fúj a szél, mint az állatkert, és esik 5 fokot a hőmérséklet, ez így rám is kihatással van, de... Hát ez szerintem ilyen egy napon belül is megfordultál, ilyen londoni időjárás volt. Reggel fölkeltem, cidri van, kisütött a nap. Londonba, aztán délután Berlinbe napsütés, és Ja, aztán nem, Párizs, szél, Tokió, eső. Nem, én voltam kint, és ott volt... Mert megérdemled, pontosan. Vigyázz, tudod, a hajadra, vigyázz, tudod, nehogy ilyen megérzi a fényét, az illatát, a színét, mindenit. Tudod, mint az a sampon, vagy mi az Isten. Hogy hajfesték, na mindegy. Hajlak! Mindegy. A háromban. Hajfesték, az megfogja. Lavaros Az túl. szintartós, tudod? Az. Falfesték. Ja. Na úgyhogy ott van kint amúgy, mikor én kint voltam, olyan időjárás volt, hogy így 5 percig sütött a nap, aztán 5 perc alatt olyan felhők jöttek, hogy mint hogyha Photoshopra rakták volna oda. Aztán elkezdett szakadni a jégeső, de nem kis szemekben, ilyen maroknyi. Aztán megint kisütött a nap, de most 10 percig, utána meg elkezdett esni az eső, utána köd lett. Hát ezért hívják ködös Albionnak. Tudod, ki lakna ott? Én szívesen hidd el. Hát lehet. Én nem, mert a jamaikaiak nem szeretnek Angliába lenni. Ott nagyon rossz az idő szerintem. Én nem bírnám.
Hát ez mind csak hozzáállás kérdése, hogy most elfogadod Mondjuk, de de vagy ti sem. is voltatok kint, azt meséltétek, hogy az komoly volt, hogy ti pulóverbe voltatok, vagy nagy kabátba, és ott már ilyen kis mini ruhákba szaladgáltak a csajok. Az nem én voltam. De, még te De, mondtad, hogy de. amikor a... Az, hogy ilyen van, de az a egyik volt kollégina mesélte. Ja, igen? Igen. Azt a ex-ecske mesélte, persze. De hát ez kegyetlen azért, nem? Hát ez... Nem vagy hozzászokva. Ott, aki ott nő fel, az hozzá van szokva ahhoz, hogy 10 percig süt a nap, aztán 2 napig esik az eső. Tehát ott úgy nőnek fel, más a bioritmusuk, biológiájuk. Mit Megszokott. csinálsz állandóan? Jó, tudom, hogy te mit csinálnál, úgyhogy az inkább hagyjuk, érted? Mert szerintem a létező összes konzoljátékot kivinnéd. Olyan fürkésző szemekkel nézzel Dávidra. Szerintem az összes játékot kivinné, ha Angliában laksz, de esik az eső, nem megy sehova, nyomja a megállás nélkül, már szemei már ki van gubbadva, és még mindig nyomja. Nekem jó lenne így az esős időszak, nem kéne, mert lenne ürügy mindig. Táborban is volt ilyen. Esett az eső, azt bevackoltuk magunkat a szobába, aztán ment Csak szólnék, hogy a Vímet, ami otthon van, azt Londonból hoztam. Na hát. Úgyhogy vigyáztam. Akkor ilyen Anglia, yeah. A sör és a bor is olcsó, Ádám. Igen, jó, megyek akkor, várj, na, csomagolok, sziasztok, köszönöm, hogy itt lettem, na, megyek. Azt ismeritek azt a képet Facebookra, hogy játszik a gyerek. Gyere vissza, Ádám, gyere vissza. Itt vagyok. És hogy rászól az anyja, hogy kisfiam, hát annyira szép az idő, hát menjél már ki játszani. És a következő kép az, hogy az ablak túloldalán van, és úgy játszik befele a tévé fele. Vannak ilyen beteg kiforgatós dolgok. Na de eléggé. Én olyat láttam videóban, hogy gyere, kijátszuk le a hóra! Verekedős játékot éppen toltak, olyan, jó van, akkor gyere, letoljuk rendesen, és kiviszik a tévét, mindent ki a hóra, és ott tolják, és beteg. Nincs nálatok egy ilyen kis eltérés, hogy most így vasárnap vagyunk, és nem szombaton? Nem tudom, itt a paradimenziális idővákumban nekem nem tűnt fel ez a egy nap kimaradás. Hát de mondjuk azért, mert ugye holnap ugye hétfő lesz, de pont ugyanolyan, mint hogyha most szombat lenne és vasárnap, tehát már csak egy nap pihenő van. Hát hosszú hétvége, ennek ez az átka szerintem, hogy annyira kicsit belazul az ember, hogy nem is figyeli a napokat, és azt veszi észre, hogy már csak egy napot lehet itthon. Na hát ez az. Ez a legrosszabb az egészben. Én beosztom a Azt harcost. látom. Játszol 30-as egész szintre nap. kell fölvinni egy nap alatt, a másikat az ilyeszt, az 40-esre egy nap alatt, megoldom én ezeket. Gondoltam. Miért? Semmi. És nálatok nincsen, hogy úgy felcseszitek az agyazokat a BKV miatt, hogy majd hogy nem ott maradtok? Kihordtok lábon 2 agyvérzést? Mert én nálam a legtöbbször az szokott lenni, főleg mostanában. Elindulok úgy, ahogy szoktam, és ha akkor érek oda, hogy mit tudom én, még van 2 perc várakozási idő, hogy jöjjön a busz, akkor biztos, hogy 5 perccel később jön. De ha viszont akkor indulok el, amikor már késésebb, tehát pont azt a 2 percet nem számítom rá, hanem hogy kopra mondjuk odaérek, vagy egy picikét futni kell, akkor Előttem pont megy el. akkor, igen, előttem megyem, akkor pontosan jön. Tehát egy másodpercet nem késik olyankor. Hát van ilyen. Hát Murphy. De tipikus. Tehát, és az a legszebb az egészben, hogy az a busz pontosan jön, de a következő már megint késik. Hát a Murphy törvény az nem is érvényes, azt tudni, hogy én olyan helyen lakom, ahol konkrétan egy ilyen 10 métert kell sétálni, jobbra befordul és látja az ember a megállót. Azonnal. Hát nekem 1 perc, amíg oda kiérek, hát az úgy szokott lenni, hogy akár sietek, akár késésben vagyok, kifordulok, abban a minutumban látom, hogy így elment a villamosabb. Eddig nem hozzá, egy hónapon belül 2-3 alkalom van, mikor ez nem történik meg, mert akkor is általában otthon vagyok. Aznap nem megyek sehova. De tényleg, szóval hihetetlen. És próbáltam el mindent. Sietek, fél lábbal ugrálok oda, hát akkor valami történik. Horcrux, vagy mi az? Mindent csináltam. Már rákjáráson is voltam ott, komolyan. Az emberek néztek, a kutyák meg még jobban ugattak, hogy nem tudták, hogy most mi a fene ez. Most be akar törni, vagy mire készül. A medve rákjárád. Azt megnéztem volna. Nem volt szép látvány, hidd el, felcsúszott a pólom. Azért megnézném. És te hogy voltál így vele, Szuszó? Hát igazából tekintve, hogy a lakótelepen lakok kb. Nekem is egy ilyen 30-40 métert kéne sétálni ugye a buszmegállóhoz. De szerencsére jobb időszakban 5 percenként jár a busz, tehát nálam igazából nincs ilyen probléma, hogy ha le is késem 5 perc múlva jön a következő. Jó, hát az mondjuk kétségtelen persze, tehát nem azzal van a probléma, hanem
Mondjad, mi röhögsz? Most hogy elképzeled, hogy 5 percenként jár a busz. Halad a busz, megnézi az karóját, és így feláll ilyen 2 lábra, tudod, és sétálok egy kicsit, na jó, mehetek tovább. Ilyen transformeres, sétálok egy kicsit, és hogy igen? Persze, tehát ezzel az 5 perccel nincsen baj, csak hogy azt én már most az elmúlt időszakban, mióta dolgozok, ezt így kiszámoltam, hogy ha 42-kor jön a busz, azzal tudom, hogy 54-55-re beérek Kökibe. De ha 47-kor jön a busz, akkor az már 9 óra. Na most, amikor nem éred el a 42-es, mert mondjuk sietnél pont kell az 5 perc, mert úgy akarsz beérni munkahelyre, akkor nem jó, hogy a 47-est éred már csak el, azt is késve. Tehát így az egész ritmus felborul. Hát igen, figyelj, most a mai világban úgy van, hogy van egy kis idő, ugye az idő az nem számít, ráérünk, durva. Mikor siet az ember, akkor szó szerint elkésleni metrót, se baj, de hogyha tényleg megy valahova, akkor az 5 perc, az akkora csúszást tud létrehozni az egész tervben, vagy időben, amit... Vagy mondjuk, ha ritkábban járnak a buszok, mondjuk, hogy egy 4 óra 20 percenként jár, és mondjuk ugye mész hétvégén mondjuk dolgozni, és akkor úgy szeretnél bemenni, hogy akkor még megreggelizek előtte, megkávézok, és tehát, hogy legyen egy olyan 4 óra 20 perc, fél órát, hogy ugye munkakezdés előtt mondjuk ezt így el tudjad intézni, de ha legkésőbb egy buszt, ugye már 20 perc ugrott. Hát erről beszélek én is. Igen. Tehát ebből a szempontból idegesítő, de hogyha gyakran Végül is járnak erre vannak a Taken Go-k, szóval mész, és ugye akkor a jó kis buszokon étkezel, csak reméljük akkor nem mosóköves helyen mész. Vagy úgy eszed, mint a hörcsög, vagy szóval csak oda teszed a kaját, aztán... Igen, hát ez van. egy illetékesen nagyon szívesen beszélnék, hogy miért van az, hogy amikor én oda megyek a buszmegállóba késve, akkor miért jön pontosan, és amikor ott vagyok, akkor miért késik. És miért van az, hogy a 42-es pontosan jön, és nem érem el, és aztán a 47-es késik. Kérdésem van még egy gyors. Mit szoktatok akkor csinálni, mikor látja, hogy jössz, futsz, mint az őrű, odaérsz, Előtted bezárja és elindul. Előtted bezárja és így elindul. Hát én hagyd nem mondjam, hogy milyen jelzőkkel szoktam illetni meg a szoktam sofőrt. kérdezni a jó édes anyukáját, hogy van. Igen. Hát Hogy meg miért ez nem csinál ezt, meg azt vele. Hát ez a Igen. családon belüli szaporodás kérdése, ugye, hogy meg a jó édes. Igen, családon belüli erőszakra szólított föl. Eléggé határozottan. Egyszer Pontosan. voltam jó állapotban, akkor is megmutattam valami jó szőröset neki. Ültem neki a szelet. Ez az a fajta, az a buli, amikor itt találkoztunk, és akkor... Nem tudom, nem emlékszem már, nem véletlenül csináltam meg. Azt tudom, hogy dudált. Nem tudom, hogy ez mit jelentett, de... De ránk dudáltak, azért tudod, hogy nálunk ott lent, hol is voltunk? Az, Jó, ne árulj el minden részletet, ezt majd nem megbeszéljük. baj, lent voltunk, akkor csak úgy mondom, lent voltunk Vas megyébe, ott egy ilyen Mondjuk. kis településen nyaraltunk. És hát ott azért mi kicsit felöntöttünk a garatra, és hát lehet úgy mondani, hogy az autópályán haladó taxisoknak éppenséggel ilyen Nyugtassuk meg a hallgatókat, hogy az autópálya az egy főút volt. bocsánat, igen, főútvonalon. Hát striptizeltünk a taxisoknak, meg kiabáltunk, meg táncoltunk, ráztuk magunkat nekik, és... Sok volt az olvasztott pólóm. Igen. Vas megyében. Eléggé úgy meg ránk dudáltak, érted? És nem tudtam, hogy minek. Tehát vagy tetszett, vagy nem. Hát Ez a vagy, kettő. de a kettő közül valami biztos. Na, még tuti. Na hát jó van, akkor így... De legalább így szép időnk volt ma, visszatérve erre, mert tavaly ilyenkor, nem tudom mennyire vagytok képbe, tavalyi húsvét az hóesésből állt. Nem, már hogy még április 20-án is esett a hó. Tavaly bizony, húsvétkor való. hóesés volt. Bizony. Tehát jó Isten. Azzal hűtöttem a tojásokat. Aha. Féltem, hogy ez ki ebből. Szaunázás után jó volt így a húsvéti tojásokkal foglalkozni. Na jó van, srácok, akkor így indulunk el. Amit múlt hétről átoltunk témát, ezt a buli szórakozó helyen alkoholba kevert drogi, illetve ilyesmit, akkor Esetleg majd... üdítőbe. Hát... alkoholban. Az akkor most hozzuk elő azt a témát. Hát nem fogunk tudni telefonon senkit se elérni, de lesz majd olyan témánk is, amiről majd úgy telefonon keresztül Deszkivel beszélgetnünk. Úgy megbeszéltünk mindent, úgyhogy akkor most elmegyünk szünetre, kipihenjük a fáradalmakat, ahogy szoktam volt mondani mindig. És azt... Köszönjük szépen. Egészségedre! és aztán jövünk vissza ezzel a fergetegesen jó témánkkal. Ja, és még valami, Biancának boldog születésnapot. Bomlett!
Csípős, mint Chuck Norris. I just want to tell you all the things you are.